Faszom. Bocsánat. Nagyon az elején vagyok még. Menjetek már. Kurva nyátokat. This is the hotspot. Fall in love. Faszom. Amúgy írjátok meg kommentbe ki, hogy kedvenc tagotok a Baby Monsterből. Nem, Le Serafinből. Yeah. De amúgy a Baby Monsterből is mondhatjátok. Kurva nyílt. De sopa. Én a szökli spaghetti. Én a szemmi bon appetit. Én a szomni az öptén. Eat it up. Szökkel Serafin. Oké, megálltam. Eat it up. De a kurva anyád! Szegény J-Hope. Annyi lány között. J-Hope? Nem Jungkook? J-Hope, igen. Nem már! Faszfejek. Bocsánat. Kurva anyád. Ez jég? Azt hittem. This is the hot spot. Azt is láttátok? Eat it up, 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 eat it up. Fúj, most nagyon nagy Katszé fan vagyok. Most a Pinky Up az nekem most nagyon bejött. Ja, amúgy közben képzeljétek el, ma mentem suliba, és megláttam egy olyan kislányt, olyan, tudjátok, ez a Six-7-es generációból, aki, tudjátok, a kicsiből, akik még hallgatnak Katzét, és láttam két lányt, mentek suliba, és Katzét énekeltek. Halljátok, de annyira büszke voltam. Nem tudom miért. Semmi értelme igazából nem volt, de a lényeg, hogy én nekem annyira megütöttem a szívem, a kurva Jami. Megütötte a szívemet, mert nem tudtam, hogy vannak még olyanok, akik hallgatják. Ja, meg új kedvenc zeném. Baby Monster-től a Drip. Bazd meg! Ja, meg a kedvencem Ruka. Imádom, szerelmes vagyok belé. Ja, és amúgy jövő után adom le a, most hogy 29
30 fele adom le a jelentkezésemet az ilyen genyóknál, tudjátok, ahol lehetsz K-pop-idol. És az lesz a csapatom neve, hogy Runner. Keltés, vagyis hogy a keltés Runner leírás Runner. Úgyhogy pont azért is rakok ki majd zenét, csak egyelőre még nincsen ötletem. Mert már van zene alapom, csak írásom nincs hozzá. Na hallgassatok, ezért szeretem. Aki azt, hogy nem szép a hangja, az rohadjon meg, ez engem ne nézzen. Mert annak azt mondom, hogy a kurva anyán. Legalábbis valami ilyesmi. Itt a játéknak azt mondom, hogy a kurva anyján. Bazd meg! Bocsánat. Hát most vagyok 11,5. Nem, mert 2 hónap múlva lesz a szülinapom. 19-én. És várj, júli 19, és 15 éves korom fele szeretném menni, mert hangom megvan hozzá, tánctudásom megvan hozzá, vokálistának jó vagyok, mert amúgy meg megy maga a C fölötti hang, csak most ugye meg vagyok fázva. Amúgy bocsánat, is sokat pofázok. És... hello! Igen. Úgyhogy... na. Szeretnék idol lenni, már 4 éves korom óta azt szeretnék lenni, mert Lisa a legnagyobb biaszom. És szeretnék vele találkozni. Tudom, ezt tettem koncerten is, de úgy sokkal könnyebb. Meg úgy bármikor lehet. Meg tudom ölelni, meg ilyenek. Jézusom, tudnátok, hogy most mennyire fel vagyok amúgy. Ne! Bazd meg! Na, tudnátok, hogy most amúgy mennyire fel vagyok pörögve? Csak azért ma amúgy Robloxozok, hanem ilyen gondolatok vannak a fejemben. Barátnőm azt mondja, hogy biztos, hogy nem fog sikerülni. De hogy nem is próbálom meg, akkor meg... Na. El fog járni az idő, még mielőtt odaérek. Rockstar, baby, I'm my rockstar. Lejárt az idő. Kurva anyján. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Blackpink. Takinoko, Nakoko, I'm gonna see you in the ball, can get that guy with the I want to 2 by 2.
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom, get 'em. Stick to the door like whoa, stick to the door like ah. This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom, get 'em. Stick to the door like whoa, stick to the door like ah. Drágám, ha már nézed ezt a videót, akkor mondd meg, hogy neked mi a legnagyobb álmod, hogy szeretnél idol lenni, vagy valakivel nagyon nagy rajongó, vagy és szeretnél találkozni. Légy, írjátok már, mert én most amúgy le vagyok sokalódva őszintén a saját ötleteim miatt. Úgyhogy kell egy kis gondolat más valamin is. Én amúgy első vagyok. Pink, like this, that pink, venom, this, that pink, venom, this, that pink. És amúgy iratkozzatok fel, meg lájkoljátok, hogy tudjátok még ilyet látni, és a kurva anyánál. Meg igazából örülök, hogy nézitek a tartalmaimat. Főleg most azt, ahogy kiraktam, hogy majd lesz zeném, az a címe, hogy dallam. Lesz címe. És hogy amikor kimegy. De amúgy ez címe, hogy dallam szó szerint. Csak még nincs kint. Drop, up in the pen like ratatata, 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 straight to the shit that I don't like. A kurva anyádat! Hogy miért nem mész el a kurva anyádba? Ki van előttem? Mész innen? Mész! Nem baj, akkor is én leszek a második. Akkor beledaglak is, mert így biztos. Couldn't copy. Ooh, wanna rock with Jenny. Like Jenny. Like Jenny. Like Jenny. I'm suddenly. Amúgy igen, Jennyt is szeretem, olyan szép hangjuk van. Főleg Jenny és Lisa. Nem! Jó. Aj, ja. Jenny. Oké, akkor most itt vagyunk. Jenny. Ugye, amúgy írjátok már meg kommentben, legyen még Robloxos videó. Mert majd barátnőmet megkérdezem, hogy jön a Robloxozni. És lehet, hogy már még láttak Robloxozást, de nem tudom. Majd meglátom. Igen, mindkettőnk kurványázós. Úgyhogy igen. Már még lehet, hogy fogtok látni tőlem. Na, bye!